Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb epizódjában. Kevés szó van, amitől annyira félünk, mint attól, hogy rák. Miközben szinte minden család érintett benne valamilyen módon, még mindig rengeteg tévhit, szorongás és kimondatlan félelem kapcsolódik hozzá. A mai adásban nem csak arról beszélgetünk, hogy mi a rák orvosi értelemben, hanem arról is, hogy hogyan alakult ki, miért kíséri végig az emberiség történetét, és mit árul el a saját testünkről és életmódunkról. Vendégem dr. Kiss Richárd, patológus, rákkutató, a Rákkutatók Alapítvány képviselője. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Szia Richárd, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Amikor előzetesen beszélgettünk, akkor egy olyan irányt adtunk a beszélgetésünknek, hogy mindent a rákról. Azt hiszem, hogy akkor itt ülnénk nagyjából holnap után estig, úgyhogy valószínűleg mindenről nem fogunk tudni beszélni, de nagyon sok témát érintünk ma. Induljunk onnan, hogy mi történik az embernek a testében, amikor rákja lesz. Most egy koncepciót szeretnék ezzel kapcsolatban ismertetni. Ez egy olyan megközelítés, amit egy evolúciós megközelítésnek lehet igazából nevezni. És ez egy olyan dolog, ami mostanában kezd igazán összeállni, mint koncepció. Ennek az alapelemei régóta ismertek voltak számomra is, de most lehet ezt egy olyan módon összefoglalni, amihez akár nem kell egy több órás podcast, hogy elmondhassuk, hogy így nagyjából alapjaiban mindent át tudunk beszélni a daganatos betegségekről. Ennek egyébként Nagy Péter professzor, patológusa, Magyarországon szerintem a legolvasottabb tudója, én is tőle tudom ezeket az információkat, amiket ebbe elmondok. A daganatos betegségek, és én tudatosan használom ezt a kifejezést a rákkal szemben, mert egyébként a magyar orvosi nyelvben a rákot, azt kifejezetten csak a hám eredetű rosszindulatú daganatokra alkalmazzuk, tehát ilyen módon bőrrák, tüdőrák, gyomorrák az van, de mondjuk izomrák, vagy csontrák, vagy agyrák nincs, mert ott nincsenek hám eredetű szövetek. Ugyanakkor a daganat, tumor, rák, ezek mind egy nagy betegségcsoportba tartoznak, aminek az a lényege, hogy ezek a sejtek, ezek elkezdenek folyamatosan növekedni, osztódni, szaporodni. Na de hogy ezt miért csinálják, és ennek mi az alapja tulajdonképpen, és miért vagyunk egyáltalán rákosok, felmerülhet ez a kérdés, vagy daganatos betegek. Alapvetően ilyenkor a sejtekkel az történik, hogy ők a többsejtű szervezetnek a szabályaiból visszakerülnek egy egysejtű programba. Ugye hát ez biológiából mindenki megtanulta, hogy az élet az evolúció során az egy egysejtű formából ment át tulajdonképpen egy többsejtű létté, és abból egy olyan komplex szervezetté, mint mondjuk az emberi szervezet. De hát ebből adódóan, és azt is még biológiából is tanuljuk a mai napig, vagy középiskolákban is tanítják, hogy az evolúció mindig csak hozzáad a dolgokhoz, elvenni igazából nem tud. Tehát ami egyszer információ mondjuk abban a DNS-ben ott volt, az úgy ott is marad, és ehhez jönnek csak kiegészítő dolgok. Ebből adódóan a sejtjeinkben az a program, ami az egysejtű léthez kell, az ott van. És ahogy többsejtűek lettünk, igazából az történt, hogy valahogy bekapcsoltak és létrejöttek olyan programok, amik a sejtek együttélését lehetővé tették, és hát ez hatékonyabb volt, mint az egysejtűek, így lettek a többsejtű szervezetek. És amikor valakiben egy daganatos sejt létrejön, tulajdonképpen az történik, hogy vagy aktiválódnak az egysejtű léthez kapcsolódó programok, korlátlan osztódás, szaporodás, mozgás adott esetben, vagy pedig a többsejtű szervezethez szükséges ilyen kontrollmechanizmusok kikapcsolnak. Például a programozott sejthalál az kikapcsol. Hát egy többsejtű szervezetben arra szükség van, hogyha bizonyos sejtre már nincsen szükség, vagy ő javíthatatlanul hibás, akkor az a sejt megöli magát. Egy daganatban adott esetben ez a funkció lehet, hogy kikapcsol, és hát egy egysejtűnek ilyen funkciója nem kell, hogy legyen, mert hát ugye akkor az egysejtű létnek a végét jelenteni. Tehát ezt jelenti ez az evolúciós megközelítés, és tulajdonképpen ebből az egy gondolatból
minden levezethető, amit a daganatokról jelenleg tudunk. És ez persze rengeteg analógiát hoz, lehet ugye társadalmi jellegű analógiákat hozni, ezt gyakran használjuk, hogy mondjuk a immunrendszer az olyan, mint egyfajta rendőrség, az ugye észreveszi a bűnözőt, stb. Ezek hát sokszor azért erőltetett analógiák, ugyanakkor tényleg a megérthetőséget segítik. Tehát ha egy ilyen analógiában maradunk, hát egy bűnöző is egy olyan valaki, aki a társadalmi együttélés szabályait valamilyen módon elkezdi megszegni, és úgy viselkedik, mint a vadnyugaton, ahol mindenki csak saját magáért felelt, és farkas törvények vannak. Ugyanígy kezdenek el a daganatos sejtek is viselkedni bennünk. Hogyha elég sokáig élünk, akkor ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy mindannyiunkban kialakulhat valamilyen daganatos megbetegedés? Nem feltétlenül, de ennek az esélye persze megvan, és egyre nagyobb, minél hosszabban élünk. Azt azért el kell mondani, ez egy ilyen ijesztő tény tulajdonképpen, hogy folyamatosan mindenkiben alakulnak ki daganatos sejtek, csak hát normál esetben az immunrendszer ezeket egyből észreveszi és elpusztítja. Ugye nyilván azokban alakul ki daganat, ahol olyan sejtek létre tudnak jönni, akik valahogy az immunrendszert ki tudják kerülni. És hát az is egy egyértelmű, logikus megfigyelés, hogy minél hosszabban él valaki, annál nagyobb eséllyel lesz mondjuk daganata. És egyébként egy olyan összefüggés is van, hogy egy szervezet minél több sejtből áll, ugye ebből adódóan annál nagyobb esélye van, hogy abban egy daganat ki fog alakulni. Hát egy sokkal több sejtből, nagy számok törvénye, ugye erre szoktuk ezt mondani, nagyobb az esélye, hogy ott kialakul egy daganat. És akkor ezzel kapcsolatban egyébként van egyfajta paradoxon, ezt így gyakran szokták hozni akár ilyen tudományos ismeretterjesztésben, ez a Pétó paradoxon, hogy mondjuk akkor hogy lehet az, hogy vannak olyan állatok, mint egy kékbálna, vagy elefánt, ami hatalmas, nagy, rengeteg sejtből áll, nagyon hosszan él, hát ezek hogy nem halnak meg daganatban nagyon hamar, és hát itt is az evolúció lép be tulajdonképpen, mert úgy alakult ki az elefánt, meg a kékbálna, hogy bennük a daganat ellenes mechanizmusok sokkal erősebbek fajlagosan, hiszen hát akkor nem tudott volna létrejönni egy ilyen nagy szervezet. Tehát például vannak olyan gének, amik tulajdonképpen a daganatok ellen védenek. Ugye a mi szervezetünkben minden génből 2 kópia van, úgy nagy általánosságban. Így például az ilyen daganatok ellen ható úgynevezett tumorszupresszor, tehát daganatot elnyomó génekből is 2 kópia van. Hát mondjuk egy bálnában, vagy egy elefántban lehet, hogy 50. És így is lesz a bálnában daganat, lesz az elefántban is daganat, csak annak ellenére, hogy ilyen nagy testű és ilyen sokáig él, mégis azért elefántok és bálnák vannak. És ugye ezzel kapcsolatban is nagyon fontos, hogy ebből az evolúciós szemléletből adódóan ki lehet azt következtetni, és ez tényleg így van, hogy minden összetett szervezetben vannak daganatos betegségek. Néha hallani, hogy a cápában nincs, ez is például egy ilyen tévhit. Volt erről egy könyv, aminek ez volt a címe, hogy a cápák nem lesznek rákosak, hogy valami ilyesmi, és hát kiderült, hogy ez arról szólt, hogy a porcos halakból nyerhető valamilyen porc alapanyagot, mint táplálékkiegészítő akarta valaki árulni, és akkor ennek nagyon jó marketing volt, hogy hát a cápában nincsen daganat, de van. Mindenben van, sőt, hát még tulajdonképpen a növényeknek is vannak daganatai, csak mivel egy növénynek a tömegének a döntő része az ilyen sejtmentes váz tulajdonképpen, és nincsen keringése, és nem mozognak a sejtjei, növénynek nincsen áttéte. De lokálisan ott is van ilyen, hogy elkezdenek burjánzani a növényi sejtek, csak abba a növények nem szoktak belehalni ebből adódóan, de minden több sejtű szervezetben ebből adódóan vannak daganatok. Rengeteg az ehhez hasonló tévhit, és talán nem is kell a cápákig menni ahhoz, hogy lássunk különböző marketing hirdetéseket arról, hogy mi mindent kéne nekünk annak érdekébe szednünk, hogy ne legyünk betegek, vagy hogy meggyógyuljunk valamiből, és erről részletesen fogunk beszélni az adásnak a második felében. Viszont nekem úgy tűnik, minthogyha most sokkal több daganatos betegség jönne szembe. Több a daganat ma, vagy egészen egyszerűen jobban diagnosztizáljuk? Alapvetően valamennyivel több, de ennek a legtöbb
hogy a legvalószínűbb okait azért ismerjük. Az egyik ok az, hogy öregszik a társadalom. Tehát egyrészt a várható életkor kitolódott, másrészt a társadalom összetétele is úgy változik, hogy az idősebbekből arányaiban most több van, mint mondjuk 50 éve, és minél tovább él valaki, fajlagosan annál nagyobb az esély annak, hogy egy daganata lesz. A másik dolog pedig az orvostudomány fejlődése. Ugye a nyugati társadalmakban a két ilyen egymással, hát csúnya szóval élve versengő halálozási ok, azok a kardiovaszkuláris betegségek és a daganatos betegségek. Az elmúlt évtizedekben azért a kardiovaszkuláris betegségekben, szívinfarktusban és annak a kezelésében elképesztő forradalom ment végbe. Sokkal jobban kezelhető egy szívinfarktus. Időben ellátnak majd szívinfarktust, akkor gyakorlatilag nagyon hosszú várható élettartama lesz egy szívinfarktuson átesett betegnek. És hát ebből adódóan, hogy is mondjam, ez is ilyen, ebben a kontextusban nem szép kifejezés, de ha valaki nem hal meg szívinfarktusban, akkor lesz ideje megélni azt, hogy daganata legyen. Tehát ez egyfajta ok tulajdonképpen, és valószínűleg ez a domináns ok egyébként. És akkor vannak még olyan okok, amiket így pedzegetnek, de még nincsen elég evidencia mögé. Az egyik például a szülőknek egyre magasabb életkora. Tehát ahogy a férfiaknak, nőknek egyre későbbi életkorban lesz gyermeke, úgy ez valószínűleg valamennyire kihat ezeknek a következő generációknak az egészségére, és felmerül az, hogy a daganatos betegségek rizikója is ebből adódóan valamennyire növekszik. Ez valószínűleg nem egy nagyon nagy növekmény, de az összképhez hozzáadhat. A másik dolog pedig akár például az úgynevezett epigenetikának a kérdése, amik olyan módosítások, ami örökítőanyagunkban, genetikai hátterünkben, amit az életmód is befolyásol, és bizonyos esetekben ezt akár át lehet adni egy gyermeknek. Tehát ha mondjuk valaki egész életében elég sokat dohányzott, és egy hosszú dohányos élet közben lesz gyermeke, akkor tulajdonképpen egyfajta daganatrizikót át is tud adni, úgyhogy tulajdonképpen a gyermek az nem dohányzott sose. Ez sem egy nagyon komoly rizikó, de egy rizikó növekedés, és ebből a sok kis dologból hozzáadva a társadalmi összetétel változását valóban több daganat van, és igazából a mi szubjektív megélésünket az is befolyásolja, hogy azért a daganatok kezelése is változik. Egyre több daganatos betegséget lehet, ha nem is meggyógyítani, de krónikus betegséggé alakítani, hogy tulajdonképpen évtizedeket lehet nyerni egy hatásos kezelés kapcsán. Ugyanakkor az az ember, aki ilyen daganatos betegséggel él, ő onnantól kezdve vagy magát, vagy hát a társadalom őt nem tekinti egészségesnek, vagy hát onnantól kezdve megkapja ezt a sajnos ilyen stigma, vagy bélyegként megjelenő elnevezést, hogy akkor ő tumoros vagy rákos, ugye, ami talán valahogy így érzetileg ez a szó, ez még inkább egy negatív kimenetelt sejtett, de lehet, hogy egy daganatos betegséggel, egy rákkal, egy jó prognózisú, jó kimenetelő emlőrákkal évtizedeket lehet élni, és hát ilyenképpen úgy érezzük, hogy sokkal több a daganatos beteg, de igazából ők életben vannak, és sokszor egyébként jól vannak. Az eddigi adásaimban két nagyon fiatal vendégem volt, az egyik Túróczi Bertalan, ő lehet, hogy ismeritek is egymást, orvosbiológiai mérnök, futó, aki nagyon fiatalon lett rák túlélő, illetve az előző adásomban Bogár Bence, service designer és egy applikációnak a fejlesztője, szintén nagyon fiatalon lett daganatos. De még tudnék hozni jó néhány példát, 40 alatti melldaganatos, illetve egyéb daganatos megbetegedésekről. Én azt látom, de én lehet, én nagyon szűk rétegben látom, hogy nagyon sok lett a fiatal daganatos is. Ebben van, te látsz változást? Alapvetően abból a szempontból nehéz a daganatokról beszélni, hogy ez nem egy betegség, ez rengetegféle. Tehát, hogy daganatból több fajta van, mint gyümölcsből, ez mindegyik nagyon más életkorban jelennek meg, más kezelést igényelnek, más a várható élettartam, máshogy kell róluk abszolút beszélni, és mondjuk látszólag két ugyanolyan daganatos beteg merőben különböző lehet, hogy pontosan milyen típusú az a tumor,
milyen elváltozásokat hordoz, milyen kezelési lehetőségei vannak, illetve a betegség is mennyire kiterjedt. Ennél a két példánál maradva, például a férfiakban a fiatal férfiakban az egyik leggyakoribb daganattípus az a hereráknak a csoportja, ami kifejezetten a késő tinédzser, 20 éves vagy korai 30-as férfiaknak a betegsége ebből adódóan. Tehát ebben a daganatban például az nem meglepetés, hogyha valaki fiatalon lesz tumoros. Most egy vérképzőszervi betegség, mondjuk egy mieloma multiplex, az már inkább a középkorúak vagy az idősebbek betegsége, ott azért ilyen 40-50 éves kor, ami a leginkább jellemző. Egyrészt szerencsére egyre transzparensebbek vagyunk ezzel, egyre többet beszélünk erről, tehát hogy egy heretumor úgy gondolom, hogy régebben sokkal inkább egy titkolt téma volt. Szerintem nagyon klassz, hogyha valaki erről beszél, mert akkor fel tudja hívni a figyelmet erre, arra, hogyha valaki ott észlel egy csomót, vagy valahogy valami nincs rendben, akkor ezáltal gondolunk rá, időben orvoshoz fordulunk, tehát szerintem ez szuper, de hát ebből adódóan, hogyha erről sokat hallunk, akkor így azt is gondolhatjuk, hogy többen vannak, akik fiatalok. Ugyanakkor tényleg mintha lenne egy ilyen tendencia, hogy egyre fiatalabbaknak vannak mondjuk vastagbélrákja, emlőrákja, stb. Ezt pontosan még nem tudjuk, hogy ez milyen mértékű, és hogy ez miért van. Itt azért az életmódnak, a környezeti tényezők változásának, hogy milyen hatások érnek minket, annak azért feltehetően szerepe van. Ha az életmódot behoztad, rengeteget lehet arról olvasni, hogy az életmód milyen összefüggésben van a daganatos betegségek kialakulásával. Melyek azok a területei az életünknek, amivel valóban érdemes foglalkozni, vagy érdemes róla beszélni, mert a legnagyobb hatással bír a daganatos betegségek kialakulására? Erről nagyon sok mindent lehet mondani, ugyanakkor itt azért számok is vannak, és nagyságrendi különbségek lehetnek életmódbeli dolgok között. Amit jelenleg ismerünk, és már-már elcsépelt téma, az a dohányzás. Tehát ami életmódban, amit tenni lehet azért, hogy valaki csökkentse a rizikóját, az az, hogyha dohányzik, akkor azt hagyja abba. Messze ez a legerősebb ilyen életmódbeli rizikótényező, amit ismerünk, és minden más, ami ezután jön, az egy nagyságrenddel kisebb, tehát 10 akkora rizikótényezőt jelent. Például az elhízás, például a alkoholfogyasztás, ezek ugye jellemzően a legismertebb ilyen példák, de ezek már a dohányzáshoz képest 10 olyan súlyú rizikótényezők lehetnek. Amit szeretnék most egy kicsit kiemelni, ez most én is ebből a szempontból mostanában világosodtam meg, és állt össze a kép, az az, hogy sokszor beszélünk arról, hogy a stressz, pszichés stressz és az erre való válasz az hogyan befolyásolja ezt. És ezzel kapcsolatban van is egy ilyen személyiség kategória, amit szoktak mondani, mint C-típusú személyiség, aki nem húzza meg jól a határait, aki belül magát őrli kérdéseken, nem áll ki magáért, és a többi. Önvádló személyiség. És az volt a mondás, hogy ők gyakrabban lesznek daganatosak, és ebből adódik a elnevezés is, ez a C-típusú, ez azt jelenti egyébként, ez onnan jött, hogy cancer prone, tehát hogy daganatra hajlamos. Na most ez kiderült, hogy ez nem igaz. Tehát, hogyha ezt ha ezt rendesen szétszálazzuk, és megnézzük, hogy statisztikailag függetlenítjük a dohányzástól, a klinikai depressziótól, attól, hogy mennyire keres fel egy ilyen ember orvost vagy nem, akkor önmagában egy ilyen személyiség az nem predesztinál daganatra, az predesztinál, hogyha valaki önmagában őrlődik, nagyon bizonytalan, és mondjuk ebből adódóan később mer segítséget kérni, később mer orvoshoz menni, nem veszi időben észre, vagy mondjuk a stresszét azt dohányzással, alkohollal kezeli, de önmagában az, hogy valaki ilyen lelkületű,
és egy stresszelős fajta, az önmagában nem jelenti azt, hogy ő magasabb daganatrizikóval néz szembe. És ez abból a szempontból szerintem nagyon fontos, hogy azért ezt így használjuk, hogy hát meg se lepődünk, hogy neki ilyen betegsége lett, mert hogy ő milyen a személyisége, vagy hogyha valaki daganatos lesz, hogy hát, hogyha biztos, ha pozitívan állsz hozzá, akkor ezt túl fogod élni, de hát ennek mégiscsak egy ilyen vádló hangsúlya is van, hogy most ha valaki meghal egy daganatos betegségbe, akkor ő nem akart eléggé élni, vagy ő nem állt eléggé pozitívan hozzá, vagy ő túl sokat stresszelt ezen? Hát a fenét. Azt egyértelműen egyébként látjuk, hogyha valakinek pozitív a hozzáállása, az életminőségét azt javítja. De az, hogy milyen a hozzáállásunk, hát azért azt úgy látjuk az adatokból, hogy a daganatos sejtek növekedését azt nem érdekli. Sokszor hallani azt, hogy a daganat az lelki eredetű. Mennyire veszélyes ez a mondat? Úgy gondolom, ez a mondat abból a szempontból veszélyes, bár ebben egy pszichológus, onkopszichológus tudna igazán hozzáértően nyilatkozni, hogy ez azért felelősséget rak az emberekre egy olyan betegségére, amiért sok esetben nem tehetnek. Tehát valóban beszélünk erről, hogy a daganatos betegségek azok életmóddal összefüggenek, és valóban a leggyakoribb daganatos betegségek és a legtöbb halálozást jelentő betegségek döntő része, tüdőrák, vastagbélrák, ezek az életmóddal meglehetősen összefüggnek. De például van egy olyan daganatcsoport, hogy ritka daganatok, hát ők azért mert nagyon ritkán fordulnak elő, de belőlük rengetegféle van, és ha összerakom a ritka daganatokat, mint egy csoport, az a 4., 5. legnagyobb daganatcsoport, és az a jellemző ezekre, hogy itt aztán semmilyen módon nem tehet az érintett arról, hogy nála ez kialakult. Ez egy véletlen. Ez egy szerencsétlenség. Ennek valamilyen, hogy mondjam, okot, ha nagyon akarunk, lehet keresni, amire rá lehet fogni, de hát aztán olyan embert is lehet találni, akinek mondjuk a családjában voltak daganatos betegségek, ő neki mégse lett. Alapvetően van egy olyan hajlamunk, én úgy veszem észre, hogy mindenképpen valamilyen magyarázatot akarunk találni a dolgokra. És tulajdonképpen, ha más nem tudunk, akkor egy ilyen pszichés dolgot találunk. Én patológusként csinálok aspirációs citológiai mintavételt, ez azt jelenti, hogy valaki megjelenik egy pukli, legyen az a bőrén, testén, emlőjében, pajzsmirigyében egy göb. Ha azt mi ultrahanggal látjuk, azt egy nagyon vékony tűvel meg tudjuk szúrni, és onnan tudunk mintát venni, és meg tudjuk mondani legtöbb esetben, hogy most ez egy benignus, egy jó indulatú dolog, amivel nem kell foglalkozni, vagy ezzel tovább kell menni, mert ez nagy valószínűséggel egy rossz indulatú folyamat, egy rák adott esetben. Na most nagyon gyakori az, hogyha valakinek a testén van egy ilyen daganat, összefüggésbe hozza azzal, hogy beütöttem a térdem, és ott lett ez, neki mentem az asztal sarkának, történt velem valami. Általában ilyenkor az történik, hogy ez már ott van, és akkor vesszük észre, amikor beütjük, és utólag keresünk valamilyen magyarázatot hozzá. Hát tulajdonképpen az ember életében bármikor történik egy ilyen szerencsétlen diagnózis, mint egy rossz indulatú daganatnak, akkor azért, ha nagyon keresek, tudok valamilyen olyan élethelyzetet keresni, amit hozzá tudok kapcsolni. Én ezt abból a szempontból, hogy mondjam, nem tennék erre túl nagy hangsúlyt, hogy szerintem ez fölöslegesen egy felelősséget rak az érintettre úgy, hogy azért általában erről nem tehetnek. Igen, itt a felelősség az egy nagyon fontos kérdés, meg ugye az, hogy mit tudunk hozzátenni a saját egészségünkhöz, hogyha megértjük a testünknek a működését. Az előző beszélgetésben volt nálam Ocella Péter pszichiáter, és vele a bolygóidegről beszélgettünk, a bolygóideg, a gyulladásos folyamatok és az immunrendszer összefüggéseiről, és én nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy te hogy látod, hogy azok akár stresszből, akár az ultrafeldolgozott élelmiszerekből, vagy bármilyen negatív hatásból, ami bennünket ér a modern élet keretében, és a szervezetünkben levő ilyen krónikus gyulladásos folyamatoknak van bármilyen köze bizonyos típusú daganatoknak a kialakulásához? Abszolút van. Ennek a mértéke a kérdés.
Tehát, és egyébként az, hogy a gyulladás daganatot okoz, az abszolút nem egy új dolog. Tehát ezt nagyon régóta ismerjük. Itt az a különbség, hogy milyen mértékű és milyen jellegű az a gyulladás. Tehát ez egy nagyon klasszikus példa, hogy valakinek mondjuk refluxa van, ugye a gyomorsav az visszacsorog a nyelőcsövébe, ettől a nyelőcső alsó része irritálódik, begyullad, és ez a gyulladás tulajdonképpen ott a sejtekben egy olyan helyzetet teremt, amiben ők nem komfortosak, próbálnak ott valahogy túlélni, és ez a hibák lehetőségét megnöveli, és ennek hatására alakul ki mondjuk egy nyelőcsőrák. Hogyha valakinek Helicobacter pylori baktérium fertőzés van a gyomrában, az a gyomornyálkaártyáját irritálja, ebből gyomorrák lehet, vagy a gyomor nyálkaártyában kialakuló limfóma előfordulhat. Ha valakinek egy krónikus hepatitis fertőzése van, egy hepatitis B-ből vagy hepatitis C-ből, akkor a mája van krónikusan begyulladva, az pedig a hepatocelluláris karcinómának, vagy hétköznapi nevén a májráknak egy abszolút nagyon erős rizikótényezője. Tehát ezt nagyon régóta ismerjük, ezt a dolgot. Ami itt új, ez az úgynevezett alacsony fokú szisztémás, tehát egész szervezetre kiterjedő gyulladásnak a kérdése. Hogyha aminek a forrása nem is biztos, hogy egyértelmű. És ez talán itt fontos a elmondani, mikrobiomból és a bélflórából is jöhet. Igen, és hogy itt ez elvileg nagyon sokunkat érinthet úgy is, hogy nem tudunk róla. Tehát ez Igen. az alacsony fokú gyulladás, ugye ez az, amiről ez az Oczela Péterrel való beszélgetésem is szól, hogy ez úgy van bennünk, talán majdhogy nem mindannyiunkban, hogy nem tudunk róla. Abszolút, tehát hogy hagyományosan a gyulladásról úgy gondolkodunk, valakinek be van gyulladva egy szőrtűszője, a foga, vagy bármi, akkor tudjuk, hogy az fáj, az megduzzad, az piros, és a többi, ezek a klasszikus jelei egy gyulladásnak. Na itt nem ez van, itt ezt nem lehet észrevenni. Az a szerencsé, hogy lehet mérni, az úgynevezett ultraszenzitív CRP, ez egy gyulladásos marker, amit laborvizsgálatként el lehet végezni. Ez ezt tudja mérni. Ugyanakkor azért fontos elmondani, hogy ez a fajta alacsonyfokú szisztémás gyulladás is egy viszonylag alacsony, de statisztikailag kimutatható módon okozza a daganatos betegségekre fokozott hajlamot, és ez nagyjából a túlsúllyal összefüggő rizikót jelent, ami egyébként a dohányzásnak a 10 rizikóban. Igen. Tehát, hogy is mondjam, itt azért érdemes mérlegelni, tehát hogyha valaki dohányzik, akkor ő neki hát nem az az első teendője, hogy az ultraszenzitív CRP-jét nézegeti, hogy neki van-e lógrészszisztémás gyulladása, mert az elhanyagolható rizikó a dohányzáshoz képest. Ugyanígy, hogyha valaki mondjuk túlsúlyos, hát akkor érdemes előbb a túlsúlyát kezelni és azzal foglalkozni, ráadásul elég gyakran ennek az alacsonyfokú szisztémás gyulladásnak a forrása egyébként pont a túlsúly. A zsír, hogyha nagy mértékben felszaporodik, különösen a hasi területen, és itt nem a bőr alatti zsírt kell érteni, amiből ilyen kis hurkákat lehet az embernek akár saját magán összefogni, hanem a hasűrben, ugye ismerjük ezt a fajta hasat, amilyen akár az ember vékony a arca, a keze, lába, de a hasa az egy ilyen nagyon feszesen. Itt ilyenkor sok esetben zsír van a hasüregben, a zsigerek között. Ez a fajta zsír, ez tud ennek az alacsony fokú szisztémás gyulladásnak a forrása lenni, és ezt bizony ilyenkor kezelni kell, és hát akkor ugye egy csapásra több legyet is leütünk, mert akkor a túlsúly magában is rizikó, és lehet, hogy a túlsúly megszüntetésével ez a szisztémás gyulladás is csökkenni fog. Említetted a felvétel előtt, hogy te is meghallgattad a Bogár Bencével való beszélgetésemet, aki részletesen elmeséli, hogy az ő diagnózisától kezdve hogyan alakult az élete, és abban a beszélgetésben a diagnózis pillanatát, meg az azt követő időszakot nagyon részletesen elmeséli. Te patológusként rálátsz arra, hogy mi történik az emberekkel a diagnózisnak a pillanatába, és mi történik bennünk pszichésen, amikor egy ilyen hírt kapunk, hogy daganatos megbetegedésünk van? Én patológusként közvetlenül arra a szituációra látok rá, amikor valaki még sejti, gyanítja, vagy fél tőle, hogy daganata van, és eljön egy ilyen mintavételre, amiről már beszéltünk, erre az aspirációs citológiai mintavételre. És ott viszont az a helyzet van, hogy mire az eredmény megszületik, az egy pár nap ennél a vizsgálat típusnál, nincs ott a
az érintett. Tehát, hogy ő ezt otthon értesül erről. Ugye manapság az EST-ben jön erről egy lelet, adott esetben a telefonján ez be van állítva, kap egy értesítést, megnyitja, és ott szembesül ezzel a dologgal, ami egyébként egy elég nehéz dolog, tehát ilyenkor az lenne jó, ha egyből ott lenne egy szakember, aki ezt interpretálni tudja. Úgyhogy én ezt közvetlenül nem látom. Ugyanakkor a Rákkutatók Alapítványban végzett munkán kapcsán kapcsolatban vagyunk sok olyan daganatos beteggel, aki krónikus fázisban van, tehát várhatóan évtizedeket élni fog, vagy akinek a diagnózisát mi alkottuk meg, és velük való beszélgetésről azért van erről egy képem. Alapvetően az a benyomásom, hogy a legnagyobb probléma az információ hiány, és hogyha valaki nem tudja, hogy milyen lépések következnek. És ahogy az adásban is elhangzott korábban, a korábbi adásban, hogy amikor az ember már tudja, hogy mivel áll szemben, és milyen lépések lesznek, még ha ez egyébként egy nagyon kemény út is, és egy nagyon rossz diagnózis, az még mindig valahogy egy könnyebb helyzet pszichésen, mint a bizonytalanság. Erről sajnos saját tapasztalatom is van, és én azt látom a mai rendszerben, hogy aközött, hogy te tudd, hogy mit kell tenned, és hogy milyen lépések vannak, és aközött, hogy megkapod a diagnózisodat, akár hónapok is tudnak eltelni, információhiányban, amíg nincsen diagnózisod, vagy nincsen genetikai vizsgálat eredményed, nem kapsz kezelőorvost, nincs kit felhívnod, sodródsz gyakorlatilag kórházról kórházra, orvosról orvosra, és egy olyan pszichés állapot ez hónapokig, ami azon túl, hogy elvág az addig életettől, azon túl egyedül a rettegés és a bizonytalanság jellemzi. Miért működik ez ma így kis hazánkban? Hadd mondjak egy pozitív példát, és akkor ennek kapcsán meg is próbálok válaszolni. Tehát ami szerintem a cél lenne minden daganatos betegség esetében, hogy egy olyan betegút legyen már a gyanúkor az emberek előtt, jól hozzáférhetően, mint például ami a Májva Virág Alapítványnak a betegút térképe. Tehát a Májva Virág Alapítvány, ők méhnyakrákos nőknek nyújtanak támogatást, és a méhnyakrákra ők elkészítettek egy olyan térképet, ami tulajdonképpen már a gyanútól a gyógyulásig, a gyógyulásnak a különböző sebészeti, kemoterápiás, stb. Megoldásaig, és igen, még azt a helyzetet is egyből felvázolja, amikor a gyógyulás az nem lehetséges, és ilyenkor már mutatja, hogy a palliációban, az életvégi ellátásban, a hospizban milyen lehetőségek vannak. Azt gondolhatnánk, hogy ez egy ijesztő dolog, ha valakinek már csak gyanúja van egyből a hospice látni, de hát ugye nem csak azt látja, hanem az összes többi kimenetelt, és egyből ad egy információt, egyből tudom, hogy a következő lépés az micsoda, és ha ott egy jó eredmény van, vagy rossz, akkor mi lesz a következő lépés. Szerintem ennek kéne mintának lennie, ami létrejön minden daganatos betegség esetében. Hogy mondjam, most is azért a válaszomban a kereteimből egy kicsit ki fogok lépni, itt valamilyen fajta oktatási vagy társadalom tudományban jártas szakember kellene. De én azt látom, hogy alapvetően Magyarországon a komplex projekt szemlélet nagyon hiányzik. Magyar egészségügyben is hiába sokszor megéljük a nem megfelelő működést, az egyes pozíciókban remek szakemberek vannak, nagyon jó nővérek vannak, nagyon jó sebészek, nagyon jó onkológusok, de mégis valahogy rendszerként az egész azt éljük meg, hogy nem működik jól. És szerintem itt a projekt szemlélet hiányzik, hogy legyen valaki, aki egy kicsit hátradől és végig gondolja, hogy rendben van, ha most ide valaki bejön egy daganatrizikóval, akkor vele mi fog történni? Ő tudja, hogy ebben a rendelőben hova kell menni? Ha onnan kijön, amit kap papírt, azzal ő tudni fogja, hogy mi lesz a következő lépés? Ha megkapja a leletét, ő tudni fogja, hogy kit kell felhívni? És ez szerintem nekem az a benyomásom, ez onnan jön, hogy egyszerűen az oktatásban sincs ez a projekt szemlélet, tehát hogy ez egy nevetséges példának hangzik, de hogyha valaki mondjuk a általános iskolában
van egy ilyen feladat, hogy meg kell egy osztálybulit szervezni, és ezt kizárólag a diákok csinálják meg, hát akkor bizony az ember megtanulja, hogy azt, hogy osztálybulit csináljon, ahhoz termet kell foglalni, ahhoz nem tudom, ételt kell szerezni, ahhoz utána el kell vinni majd a szemetet és a többi. És ez a fajta ilyen, hogy is mondjam, ilyen madártávlatú szemléletből a folyamatok végiggondolása, ez sajnos a magyar kultúrában hiányzik, és én ezt tartom alapvető oknak. Abszolút hiányzik, csak ugye ez sajnos nem egy osztálybuli, és nem egy, tehát maga a rendszerszemlélet, amit mondasz, és amivel én amúgy messze menőkig egyetértek, viszont benne ülve egy ilyen szituációba nincs időd megvárni azt az 5-10-15-20 évet, amíg az egészségügynek lesz valami reformja, és valahogy betegként van egy olyan elvárásod, miután befizetted az adódat, meg megtettél minden kötelező lépést, hogy életed legnehezebb helyzetében ne legyél egyedül, már pedig ma egyedül vagy. És te hogyan látod azt, hogy az orvosoknak mi lehetne az a lépés, vagy ha nem az orvosoknak, akkor kinek, ami ezt a kommunikációs vákumot el tudná kezdeni betölteni, mielőtt mondjuk tényleg elindul valami fajta projektszemléletű reform? Szerintem valóban, tehát ahhoz, hogy tényleg átható és a társadalom minden szegletében létrejövő változás kell, az sajnos valóban évtizedek, hogyha most elkezdődik egy ennek megfelelő oktatási reform. De ahhoz, hogy érezhető változás legyen, én nem gondolom, hogy évtizedeket kell várni. Egyszerűen vannak működő példák nyugati országokban, nem kell a spanyol viaszt feltalálni, és azt be kell ide hozni. Működő, kitalált betegirányítási rendszerek vannak, információs rendszerek, ennek egyébként sok esetben amúgy az alapjai megvannak akár az EST-vel, és ezeket egészen egyszerűen át kell venni. Vannak akár kommunikációs protokollok, tehát hogy, és nem kell hosszas kommunikációs tréningeken részt venni itt az egészségügy minden szereplőinek, hanem nagyon egyszerű, nagyon rövid üzenetek ebben egyébként segítenek. Egyszer le kell ülni minden szereplővel, és elmondani, hogy hogyan kommunikálunk itt a beteggel, és én úgy gondolom, hogy rövid távon is ebben egyébként hatást lehet elérni. Hát az persze, hogy mit tud valaki tenni, aki a rendszernek egy ilyen közbülső lépcsőjében van, vagy egy osztályon dolgozik, mint egy orvos, vagy ápoló, hát sajnos abból a helyzetből, hogy mondjam, csak a saját portánkon tudunk takarítani. Annyira érdekes, muszáj behoznom, ezt van egy nagyon kedves ismerősöm, aki ráadásul az egészségügyben dolgozik, és neki egy magánszolgáltatóhoz kellett elmennie egy nagyon komoly vizsgálatra. És elment a magánszolgáltatóhoz, hetekig nagyon rá volt stresszelve, értelemszerűen erre a vizsgálatra. Elment, és konkrétan ott a beteg ellátórendszerbe egyszerűen elfelejtették, és 1,5 óra várakozás után derült ez ki. Elnézést kértek, és el kellett mennie, el tudod képzelni, hogy milyen állapotban, majd ugyanahoz a magánegészségszolgáltatóhoz visszament a következő időpontra, és ott is egy 1,5 órás csúszás volt. Tehát az a nagyon érdekes, hogy ez amúgy nem csak államiban van ma Magyarországon így, hanem konkrétan a magánszolgáltatóknál is valami, nem is tudom, hogy ez mi kell, a figyelemnek a hiánya, az empátiának a hiánya, de hogy valami egészen elképesztő történeteket hallok. Nem tudom, hogy te találkozol-e ilyenekkel. Abszolút találkozom. Hogy mondjam, azt tud jól segíteni, aki saját maga is jól van. Ez az egyik dolog. Ezzel nem akarok senkit felmenteni, de azért az egészségügyben is nagyon sok mindenki dolgozik, maximálisan kizsigerelve. Sok esetben, ha valaki magánellátásban dolgozik, ő lehet, hogy mellette állami ellátásban is dolgozik, és lehet, hogy egy sokkal jobb infrastrukturális körülmények között egy első látásra jobb rendszerben dolgozik, na de ha előtte meg lehúzott egy műszakot az államiba, akkor ő oda már fáradtan érkezik, és itt van egyfajta nagyon érdekes kulturális különbség, hogy az egészségügyben valahogy a fáradtság az, hát már majdnem büszkeség, hogy hú, én mennyit ügyeltem a héten, most akkor még itt vagyok, pedig egész éjszaka, nem tudom, operáltam és a többi. Hát ez a fajta fáradtság a repülésben az flight risk. Tehát az nem engedik a pilótát felszállni, hogyha nem volt megfelelő pihenőidője az előző repülés óta. Hát egy
kamionost kivonnak a forgalomból, hogyha kiderül, hogy ő a megengedettnél többet vezetett egy húzamba. Hát egy egészségügyi dolgozóval ilyen nincsen. Ez az egyik dolog, amit ezt tudok mondani. A másik, ami meg szerintem egy picit bizalomkerjesztő, hogy szerintem nagyon egyszerű tréningek kellenek. Tehát Magyarországon az nagyon gyakori szerintem, hogy nagyon sok pozícióban úgy kezd el az ember dolgozni, hogy egyszerűen egy úgynevezett onboarding folyamaton, ahol megmondják, hogy neki mi a feladata, nem ment megfelelően végbe. És igen, ha valaki mondjuk egy recepciós vagy egy beteg irányító, ott őt meg lehet tanítani nagyon hamar, hogy neked folyamatosan nézni kell, hogy akik itt ülnek, nekik a dolguk az rendeződik-e vagy nem. És ez nem kell hatalmas tréning, ez az elején meg kell mondani, hogy itt ez a feladatrész, és ezt így kell csinálni. És vannak természetesen jó példák is, és elképesztően jó hozzáállású szakemberek is, csak tényleg nagyon sok a sokkoló történet, és nekem mondjuk talán a kedvencem az volt, amikor ez az onkológián történt egészen konkrétan, egy oxigénpalackra volt szükség, és az ápoló, aki odaadta az oxigénpalackot, megkérdezte, hogy hoztunk-e kábelt, mert hogy a kábel az nincs. És azért, amikor ezekkel találkozol, akkor az onboarding folyamat, meg a hoztál-e magaddal a kábelt az onkológiára, az két külön dimenzió, és hogy a mai magyar valóság az ez, és megkapod életed legfélelmetesebb diagnózisát, benne vagy életed legnehezebb útjába, és számon van rajtad kérve a kábel. Tehát, hogy azért nagyon-nagyon messziről indulunk, és azt gondolom, hogy erről nem lehet eleget beszélni, mert rengetegen, tehát hogyha bemész az onkológia váróba, ezrek várnak gyakorlatilag napi szinten arra, hogy a teljesen nagyon dolgoztatott, alulfizetett, kimerült, stb. És amúgy nagyon lelkesen és szeretettel dolgozó emberek segítsenek rajtuk. De hogy látod, az empátia ma része ennek a rendszernek? Tud része lenni? Szerintem abszolút a része a rendszernek, tehát szerintem nem tud empátia nélkül valaki egy ilyen helyen dolgozni. Az egy más kérdés, hogy aki oda kerül, mint páciens, ebből mennyit érez. Tehát a szomorú valóság az szerintem ez, hogy nagyon sokszor hiába van a maximális jó szándék, hiába van a maximális empátia, a körülmények szülte helyzetből adódóan ezt nem mindig érezzük, de én kizártnak tartom, hogy empátia nélkül egészségügyben lehet dolgozni. Persze biztos van nagyon kevés rossz példa, de szerintem azt a rendszer előbb-utóbb kilöki magából, empátia nélkül szerintem nem lehet. Volt több kutatás arra vonatkozóan, hogy a gyógyulási folyamatra hogyan hat az, hogy milyen környezetben vagy, mennyire vagy szeretve, mennyire érzed azt, hogy támogatva vagy patológusként. Te látsz ilyen kutatásokat, vagy vizsgáljátok ezt, hogy maga a környezet, az empátia, a hozzáállás, az hogyan járul akár a gyógyulási folyamathoz? Tehát nagyon sok mindenhez hozzájárul, és itt tényleg apróságok is számítanak. Amit én a saját szakmámban látok, hogy például a mintavételtől való félelem és a mintavétel során átélt fájdalom, az mivel függ össze. Erre Magyarországon is voltak komoly vizsgálatok, hogyha valaki elmegy egy biopsziára, például én leginkább a leukémiákhoz, limfómákhoz, tehát a vér- és vérképző szervrendszer betegségeihez értek, ott az egyik mintavétel, amit a hematológusok csinálnak, az a csontvelő biopszia. Az egy fájdalmas dolog, ott az embernek a csontjába bele kell fúrni, és ezt vizsgálták, hogy az átélt fájdalom mértéke az mitől függ. És kiderült, hogy nem függ az eszköztől, nem függ az orvostól, nem függ a napszaktól, nem függ a betegnek rengeteg mérhető paraméterétől. Egy dologtól függ a legjobban, hogy mit gondol előtte, hogy mennyire fog ez fájni. És gyakorlatilag azzal lehet csökkenteni a fájdalmat, hogy előtte elmondjuk, hogy ez körülbelül mennyire fog fájni. Az én szakmámban a aspirációs mintavételnél ott nem használunk érzéstelenítést, ugyanis a lidokainos tű, amivel beadnánk az érzéstelenítőt és a lidokaint, hát az sok esetben vastagabb, mint az a tű, amivel mi kivesszük a mintát. A vérvételes tűnél lényegesen vékonyabb a mi tűnk, ebből adódóan ez a legtöbb esetben egy minimális fájdalommal járó vizsgálat, hogyha valaki ezt előtte tudja, akkor kevésbé fogja azt megélni, hogy ez fáj. Ha valaki meg retteg előtte, akkor ugyanaz a vizsgálat az szubjektíve rosszabbnak fog érződni, és ezt egészen egyszerűen azzal meg lehet oldani, hogy előtte adunk egy tájékoztatót. Ad abszurdum, hogyha valaki online
jelentkezik be egy előjegyzésbe, akkor kap mondjuk e-mailbe előtte egy dokumentumot arról, hogy mire kell számítani a vizsgálaton, kik lesznek ott, milyen lesz a helység, és mennyire fog fájni ez a vizsgálat, mennyi ideig fog tartani. Fantasztikus lenne ide eljutni. Bodoki György jut még eszembe, aki szintén volt nálam adásban, és ő például a művészetet kapcsolta be, a művészetterápiát, az alkotásokat, ami ugye az ő intézményében van, és hogy az is betegek is meséltek róla, hogy mennyire, meg én is aztán így bejártam azt a területet, hogy mennyire sokat tud ahhoz adni, tényleg csak a hangulathoz. Tehát a tájékoztatáson túl azért a környezet sem utolsó, amiben vagyis, hogy rengeteg ilyen aprósága, hogy te is mondod, nagyon sokat tud adni. A kezelésekre áttérve egy 2026-ban, hogy mik azok az alapok, amivel érdemes tisztában lenni. Még mindig a kemó, sugár és a műtét a 3-as, ami így a fővonala a rákkezelésnek, vagy van-e más, amivel érdemes tisztában lenni? Abszolút van más is, illetve ezek a hagyományos módszerek sem egyfélék. És ha tehát ugyanúgy, ahogy a daganat sem egy betegség, hát a kemoterápia sem egyféle szer, nem egyféle a mellékhatása, az se, hogy hogyan adjuk. Van olyan kemoterápiás szer, amit egy tablettába kell bevenni minden nap. Van olyan, amit napokig kell infúzióban folyatni. Van olyan, aminek minimális émeigéssel járó tünete van, vagy minimális hajvesztéssel. Van, aminek meg bizony abszolút az ember szinte fel se tud kelni az ágyból, annyira legyengíti átmenetileg, és ez mind kemoterápia. Sugárkezelésből is rengetegféle van, és ezek egyre jobban működnek. Tehát a sugárkezelésben, hát ma egy sugárkezelés, meg 20 évvel ezelőtt egy sugárkezelés az abszolút nem ugyanaz a dolog. Ugye ez sem egy mellékhatásoktól mentes dolog, de most már annyira jól és precízen lehet becélozni az embertestén belül azt a területet, amit besugaraznak, hogy egyfelől sokkal hatásosabban írtja a daganatot a sugár, és a mellékhatások is kevesebbek. És hát a műtét is rengetegféle lehet, tehát egy egészen nagy műtéttől valakinek lehet egy olyan apró műtéte van, amit így utána másnap már hazamehet a kórházból, tehát ez sem egyfajta dolog, és ebben is folyamatos fejlődés van. Ugyanakkor teljesen új irányok is megjelentek. Az új irányokat 2 nagy csoportba lehet sorolni, és az egyik az a immunológiai jellegű gyógyszereknek a csoportja, a másik pedig a úgynevezett célzott, molekulárisan célzott gyógyszereknek a csoportja. Most azért azt kell elmondani, hogy az, hogy milyen kezelés a legalkalmasabb egy adott betegnél, az abszolút attól a betegtől, és annak a betegnek a pontosan besorolt daganatától függ. Tehát adott esetben 2 emlőrákos nő lehet, hogy teljesen másfajta kezelést kap, mert az emlőráknak olyan paraméterei vannak, amik a kezelést ilyen szempontból különböző kezelésre lesz szükség. Tehát ebből adódóan, ha itt most mondunk valamilyen fajta gyógyszert vagy kezelést, az egyáltalán nem biztos, hogy bizonyos daganatban az ott működik, vagy azt ott érdemes vagy adott esetben lehet adni. Na most az egyik nagy csoport, ezek az immunológiai gyógyszerek, ebből talán a legelhíresültebb az úgynevezett immunellenőrző pontgátló gyógyszer. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ahogy azt már mondtam, mindenkiben kialakulnak daganatos betegségek, de ezt az immunrendszer észreveszi. Hát azért veszi észre, mert egy daganatos sejt az másmilyen, az megváltozik. Annak vannak jelei, hogy ő daganatos. Ezzel az egyszerű analógiával élve, hát azért vannak olyan bűnözők, akik gyanúsak, és akkor a rendőr ugye oda megy hozzá, és akkor nem tudom, elkéri a személyigazolványát, vagy valami lefutatja, hogy körözik-e. Ezt az immunrendszer csinálja a daganatokkal. Ugyanakkor daganatok ezt ki tudják kerülni. Vannak olyan molekulák, amiket ha megmutatnak egy immunsejtnek, akkor az immunsejt az úgy dönt, hogy ő ezzel a sejttel nem foglalkozik. Ez a kapcsolat, ez az immun ellenőrző pont, és ha ezt a kapcsolatot én gátlom, tehát hogy ne tudja a daganatsejt kvázi meggyőzni ezzel a megszemélyesítéssel élve az immunsejtet, hogy ő nézzen félre, ha ezt megszüntetem, akkor az immunsejt akcióba lép, és akkor megtámadja a daganatot. Hogy ez működik-e, ez daganattípustól függ, illetve bizonyos daganatokban ezt vizsgálni kell, hogy ez működni fog-e.
Tehát ezt a markert, ezt a fehérjét, amit a daganat használ arra, hogy meggyőzze az immunsejtet, hogy ő ne foglalkozzon vele, ennek a jelenlétét vizsgálni lehet, és ha ez jelen van, általában akkor működnek ezek az immunellenőrző pont gátló gyógyszerek. Mennyi idő általában a tipizálás? Mert nekem ezzel kapcsolatban is az a tapasztalatom, hogy az állami ellátásban akár hónapok tudnak eltelni, mire van, aki kap tehát megtudja azt, hogy rákos, és utána azt, hogy pontosan milyen rákja van, az nagyon hosszú hetek. Mennyi idő kell ehhez, és hogy ez magánellátásban is lehet csinálni, meg államiban is ugyanez ki tud derülni? Hogyan működik ma ez? Alapvetően tehát a patológiai diagnózisnak a kérdésénél maradva, ez változó lehet, attól függően, hogy honnan származik a minta, mármint a testben honnan származik. Tehát például, ha valakinek egy csontból származó mintája van, ahhoz, hogy azt a patológus vizsgálni tudja, abból a csontot is tartalmazó mintából először a kálciumot ki kell vonni, ezt dekalcinálásnak hívjuk, hogy puha legyen a minta, és abból mi metszetet tudjunk készíteni, amiből mikroszkóppal azt meg lehet nézni. Tehát a úgynevezett csontból származó minták, az mindig több időbe telik. Nyilván mérlegelni kell azt, hogy mennyire sürgős a minta, tehát ha adott esetben ugye egy appendicitisben egy féregnyúlvány gyulladásban, és ugye azt az eltávolított begyulladt féregnyúlványt, azt egy patológus megnézi, de hát az nem egy sürgős dolog, ha most az 1 hét múlva van lehet, vagy 2 hét múlva, az nem szoroz. Tehát nyilván ezt tudni kell, de hogyha tudjuk egy daganat gyanúnál, hogy itt most ez a kérdés, itt azért az első leletnek azért ilyen 1 és 2 héten belül meg kéne, hogy szülessen. Tehát az, hogy ez most ez egy daganat-e vagy nem, és azon belül a pontos tipizálás, hogy azon a daganatcsoporton belül ez milyen prognózisú és milyen kezelési lehetőségek vannak, az attól függ, hogy ott pontosan milyen markereket keresünk, és ez daganatonként változik. Tehát vannak olyan kezelésbefolyásoló markerek, amiket nagyon könnyen speciális festésekkel, ezek ilyen immunfestések, ahol antitestekkel jelöljük meg a daganatot, és az alapján nézzük, hogy milyen akár gyógyszeresen támadható célpontok vannak rajtuk. Egy ilyen immunfestés az 1-2 nap alatt elkészül, ebből adódóan, ha elég azt a tumort ilyen módon tipizálni és karakterizálni, akkor ez egy pár napot ad rá a dologra. Hogyha viszont genetikai eltéréseket kell keresni, itt is attól függ, hogy abban a daganattípusban van egy előre ismert, jellemzően előforduló elváltozás, amit keresünk. Ha ilyenről van szó, akkor ez a fajta genetikai eredmény 1-2 héten belül is meg lehet. Ha viszont arról van szó, hogy itt most nincsenek visszatérő eltérések, meg kell néznünk nagyon-nagyon sok gént, ahhoz, hogy ebben találjunk valóban olyan eltérést, ami számíthat a kezelés szempontjából. Az ilyenfajta szekvenálások, ezt így hívjuk, amikor meghatározzuk a géneknek a úgynevezett bázis sorrendjét, hogy milyen felépítésűek ezek a gének, és milyen elváltozások vannak bennük, ez akár több hét is lehet. De ennek is azért ilyen 1 hónapon belül azért el kéne készülnie normál ügymenetben. Igen, mert ma ez beteg oldalról úgy történik, hogy majd jön az eredmény, és onnantól bebecsülnek egy időt, és igazából fogalmad nincs, hogy mikor fogsz eredményt kapni. Ez csak az állami ellátásban van így, és én dönthetek úgy betegként, hogy elmegyek egy magán vizsgálatra, és hogy gyorsabban kapok eredményt, vagy nem tudom kikerülni ezt a folyamatot? Alapvetően annak ellenére, hogy én azt megértem, és hogy is mondjam, el tudom abszolút képzelni, hogy vannak ilyen szempontból negatív élmények az állami ellátással kapcsolatban. Azért ez az állami ellátás keretei között nagyon jól működik. Abból a szempontból, hogy amit ma valóban adható kezelés szempontjából, mint úgynevezett prediktív marker, tehát ami előre meg tudja mondani, hogy az adott gyógyszer működni fog-e, azokat a markereket ma állami ellátás keretében minden biztosított magyar beteg esetében ingyen el tudunk végezni.
Tehát ez egy nagyon fontos dolog. Ahhoz, hogy valaki egy speciális kezelést Magyarországon, amit Magyarországon adni lehet, és tudjuk, hogy működik, annak a vizsgálatához nem kell magánszolgáltatóhoz elmenni. És ráadásul az a tapasztalatunk, hogy nem is gyorsabb az, hogyha valaki egy magánszolgáltatónál végzi el ezt a dolgot, és az is sajnos felmerül, hogy nem teljesen etikusan járnak el ezek a szolgáltatók olyan tekintetben, hogy olyan esetben is megnéznek, nagyon komplex genetikai vizsgálatokat elvégeznek, amikor annak nincsen értelme, mert hát, hogy ők anyagilag érdekeltek ugye ebben a kérdésben. És ez nyilván egy daganatos diagnózis esetén, amikor valakinek egy hatalmas betegségnyomás van, amikor azt érzi, hogy ezen az élete múlik, akkor hajlamosak vagyunk akár adósságba is sodorni magunkat ilyen vizsgálatokért, de az a helyzet, hogy ma szerencsére Magyarországon erre nincsen szükség. Szerintem ezt azért is, hogy kiemelted, hogy ez ma a te meglátásod szerint jól működik Magyarországon, mert lehet, hogy a másik oldalon már nem is vagy azzal tisztában, hogy mit várhatsz el, vagy hogy ez most akkor jól működik, vagy nem működik jól, mert ugyanúgy nincs ott a kommunikáció, és igazából csak lövésed nincs, hogy mit kellene tenned, és ez az információ hiány vezet akkor adott esetben oda, hogy elmész egy magánszolgáltatóhoz, és egy perccel nem vagy előrébb, de több 100 000 forinttal viszont hogy mondjam, kevesebbel. Úgyhogy ez ebből a szempontból nagyon hasznos, mégis a megélés szintjén tényleg az van, hogy a vakban vársz, és utána ugye itt említetted az immunterápiát, és a másikban még nem mentünk bele nagyon mélyen, de az ember szeretné tudni azt, hogy az a daganat típus, akkor mi lehet a legjobb, amit kaphat, és azért a kemoterápiával kapcsolatban mai napig él bennünk az, hogy ez azért attól, ha van lehetőség immunterápiára, vagy van lehetőség valami célzottabb eljárásra, akkor biztos, hogy inkább azt választanánk, csak nem tudjuk, hogy ez min múlik, és hogy mi az, amit megkaphatunk ma itthon. Nekem az a meglátásom, hogy ezek a fajta vizsgálatok és az ilyen döntések automatikusan történnek a háttérben, az a gond, hogy a betegek erről nem tudnak. Tehát amikor valaki vár a szövettani leletére, ott sajnos nem tudja, hogy ő most lehet, hogy azért vár, mert itt a háttérben egy elképesztően modern, 170, adott esetben 170 vagy akár 500 gént vizsgáló olyan genetikai vizsgálat történik, aminek egyébként elképesztő költsége van, nagyon nagy tudást, infrastruktúrát, stb. Igényel, és ez meg fogja adni ezeket a típusú válaszokat, de ezt a háttérben történik, és erről a érintett nem tud. Ezt adott esetben a kezelőorvosnak nincsen ideje elmagyarázni, hogy amúgy ebben az időszakban ez fog történni, és hogyha meg rákeresünk az interneten, hát akkor meg a magánszolgáltató fizetett hirdetése fog előbb kijönni, mint mondjuk a magyar egészségügyi rendszernek valamilyen fajta tájékoztató oldala. Én nagyon-nagyon-nagyon bízom benne, hogy ebben tényleg lesz változás most, mert szerintem tehát ezzel is lehet életeket menteni, hogyha ez időben jön. Az immunterápia mellett ezeket a célzott eljárásokról mesélsz még egy kicsit, hogy ezt hogyan kell elképzelni? Hát ebben az esetben van jelentősége azoknak a genetikai vizsgálatoknak, amikre itt már utaltam. Tehát itt alapvetően arról van szó, hogy és itt is visszajön akkor egy kicsit ez az evolúciós megközelítés, tehát hogy a daganatsejtek úgy válnak daganatsejtté, hogy vagy valamilyen növekedésért felelős funkció aktiválódik, vagy pedig az ő kordában tartásukért felelős funkció kikapcsolódik, inaktiválódik. És ezeknek genetikai háttere van, tehát itt egy génhibák jönnek létre ezekben a sejtekben. Na most itt azokat, amikor egy növekedésért felelős funkció bekapcsolódik, ezt a bekapcsolást ezt gyógyszerekkel sok esetben gátolni tudjuk. Most azt, hogy ezt meg lehet tenni, ez attól függ, hogy a daganatban jelen van-e az a funkció, és egyébként attól is függ, hogy az milyen típusú daganat. Tehát sajnos azért a biológia az nem annyira magától értetődően egyszerű, tehát az orvostudomány azért mondjuk, hogy evidencia alapú, tehát hogy bizonyítékokon kell múlnia, mert nem lehet azt mondani, hogy hát mondjuk van egy kóros gén, amit gyógyszerrel célozni tudok, ez mondjuk
krónikus mieloid leukémiában, most mondok egy betegséget, ott működik, akkor az mondjuk a gastrointestinális stromális tumorban, ez egy másik daganat, amiben ugyanaz a genetikai eltérés ott lehet, az ott is működni fog. Ezt sajnos nem lehet mondani, hogy ez ugyanolyan hatásos lesz, annak lenne logikus lenne, hát hiszen ugyanarra az eltérésre ugyanazt a gyógyszert adom, de közben maga a daganat az másmilyen, más szövetben van, más a szöveti környezete, ott vannak mellette más eltérések, ami ezt befolyásolja, szóval ezt nem lehet így mondani, ezért kell azt tudni, hogy abban a daganatban mit érdemes nézni, és ilyen esetben lehetőség van ezekre a célzott gyógyszerekre, ezek általában tabletták, amit hogyha az ember bevesz, akkor vagy a kemoterápia mellé, vagy akár néhány betegségben már a kemoterápia helyett ezeket lehet szedni. Különböző, ez is betegségenként és géneltérésenként változik, hogy itt milyen terápiára kell számolni. Az egyik véglet az, amikor van a hagyományos kemoterápia, sugárkezelés, és ha mellé ezeket a tablettában bevehető célzott kezeléseket adjuk, akkor egy sokkal jobb hatást várhatunk. Meg vannak olyan betegségek is, ahol pár hónapig egy ilyen tablettás kezeléssel gyakorlatilag gyógyítható lesz ez a betegség. Ez automatizmus, hogy amikor ez megoldás lehet, akkor ezt már kapja ma a magyar ellátórendszerben egy beteg, vagy ezzel képben kell lenni, és kell külön kérni? Ezt azért kérdezem, mert nekem az a tapasztalatom, hogy néha vannak orvosok, akik mondjuk így a klasszikus úton indulnak el, miközben már létezik olyan fejlesztés, vagy létezik olyan gyógyszer, ami elérhető lenne, és egy hatékonyabb, vagy akár problémamentesebb kezelést eredményezne. Ugye, tehát nyilván, hogy mondjam, kivételek, negatív példák mindig vannak, de az az általánosság, hogy ez azért az elég jól működik. És ebben mindenki érdekelt, tehát hogy is mondjam, most a gyógyszercégekről szokás sok mindent mondani, sokszor azért több negatívat is, mint amennyit megérdemelnek, persze azért őket is lehet kritikával illetni, de ugye ez egy olyan helyzet, ahol mindenkinek az érdeke ugyanabba az irányba mutat. Tehát, hogy itt például a gyógyszercég képviselője, akinek van egy olyan gyógyszere, ami hatásos, és adott esetben kemoterápia mellé, vagy azt a helyett bizonyos betegségben ezt lehet alkalmazni, hát ő ugye érdekelt abban, hogy ő tájékoztassa erről Tehát az akkor orvosokat. ez ma már a rendszernek az automatikus része. Ez az automatikus része, és az a jó hír, hogy ebben, hát persze van valamennyi lemaradás, tehát hogyha mondjuk az Egyesült Államokban befogadnak egy ilyen gyógyszert, utána az Európai Gyógyszerügynökség is befogadja, valamennyi csúszással jön ez Magyarországra, de ez minimális, tehát ez ilyen gyógyszerenként, meg betegségenként változik, de azért ilyen fél egy évnél nem szokott ez hosszabb lenni, és itt is persze vannak átmeneti időszakok, amikor úgynevezett off-label lehet adni, tehát nem az eredeti indikáció valami a törzskönyvben benne van, ilyenkor előfordul az, hogy engedélyt kell kérni. Ugye manapság sajnos erről lehetett hallani, hogy vannak ilyen úgynevezett egyedi méltányossággal kapható gyógyszerek, ami alapvetően nem lehet felírni, de egy kérelem formájában erre lehet kérvényt beküldeni, és ezt egy bizottság, ha elbírálja, akkor azt meg lehet kapni. Ebben azért mostanában erről ugye voltak hírek, hogy ez a folyamat ez hosszabb volt, mint aminek lennie kellene, de itt is az a tapasztalat, hogyha ez kellően meg van indokolva, tehát van rá bizonyíték, hogy ez máshol működik, olyan állapotban a beteg, hogy ő ez biztos ebből profitálni fog, akkor azért az a tapasztalat, hogy részesülnek az ilyen gyógyszerekben. Mi az, amit mindenféleképpen érdemes tudni a modern szűrésekről? Kinek elérhető, milyen hozzáadott értéke van, és mi az, amit érdemes adott esetben szűrni magunkon? Itt egyrészt egy tévhitet szeretnék egy picit, hogy is mondjam, eloszlatni, illetve egy fejlesztési ötletre szeretném mindenkinek a figyelmét felhívni. Tehát Magyarországon tüdőszűrőre járunk elég gyakran, ugye ez egy időben a munkaügyi orvos vizsgálat az egy kötelező dolog volt, és annak a részeként ez történt. És az a helyzet, hogy a mellkas röntgen az a tüdőrák szűrésre nem alkalmas. Tüdőszűrő az abból az időből származik, amikor Magyarországon nagyon sok TBC-s beteg volt, és ez alapvetően a TBC szűrésére egy remek módszer, és arra volt vizsgálat, hogy ha egy populációt, emberek nagy csoportját szűrünk
tüdőrákra mellkas röntgennel, van, akit meg egyáltalán nem szűrünk, akkor nem vagyunk bejebb azzal, hogy őket mellkas röntgenezzük. Sajnos. Persze néha lehet találni tüdőrákot mellkas röntgennel, de igazából ez a vizsgálat erre nem alkalmas. Szóval, ha valaki mellkas röntgenre elment, és utána úgy gondolja, hogy ő megnyugodhat tüdőrák szempontjából, sajnos ez nem így van. Ami tüdőrákra a szűrővizsgálat, az az úgynevezett alacsony dózisú mellkas CT, ez erre nagyon jól alkalmas, de itt igazából annak kell elmennie, aki rizikócsoportba tartozik, tehát akinek jelentős dohányos múltja van, és idősebb. Őket érdemes ezzel szűrni, és azzal kimutathatóan lehet csökkenteni. Alapvetően itt attól is függ, hogy mennyi a dohányzással, itt nem tudom a pontos számokat, de mennyi a dohányzással kapcsolatos anamnézis. Itt ezt ilyen dobozévbe számoljuk, tehát ha valaki 1 évig minden nap 1 doboz cigit elszív, az számít 1 doboz évnek, tehát itt ilyen nagyon sok dobozévről beszélünk, és jellemzően idősebbekben 60 év fölött szokás, vagy érdemes ezt a vizsgálatot ilyenkor végezni. Tehát ez az egyik. A másik az, hogy vannak nagyon sok olyan szűrővizsgálat, amit egyszerűen Magyarországon sajnos nem vesznek elegen igénybe, és ebből az egyik, ami nagyon-nagyon fontos, az a ményakrák szűrés. Magyarország borzasztó rosszul áll ményakrák betegségnek az előfordulásában és az ezzel kapcsolatos halálozásban, holott nyugati társadalmakban ennek már nem kéne jelen lennie egyáltalán. Most ez 2 módon érhető el. Egyrészt, hogyha az emberek nagyon jól átoltottak a HPV vakcinákkal, és azzal nagyon leredukálható. Ugye sok országban, akár Ausztráliában még a fiúkat is beoltják HPV-vel, mondjuk férfiakban is lehet HPV-asszociált daganat egyébként. Igen, ez már itthon is amúgy elterjedt, és ugye ez az oltás, ezt kb. Mindenki, például az én nőgyógyászom is azt mondja, ezt mindenkinek kéne adni, mert hogy mindenkinek kéne. Férfiak, nők olyan szinten tudnak védetté válni bizonyos ráktípusok ellen. Ezt, ha jól tudom, akkor ez egy 3 alkalmas oltás, és nagyjából ilyen 150-160 ezer forint körül. Igen, és most már egyébként szerencsére ez egy ilyen felmenő rendszerben már egy jó pár éve a tínédzserkorú gimnazista lányoknál ez egy ingyenesen igénybe vehető oltás, tehát ezt mindenképpen javasolt ennek az igénybevétele. De a szűrés tekintetében itt viszont egy paradigmaváltás előtt állunk itt Magyarországon, ugyanis hagyományosan hogyan szűrjük a ményakrákot, tehát úgy, hogy el kell mennie a illető hölgynek egy nőgyógyászhoz, akkor a nőgyógyászati vizsgálat kapcsán ott a ményaknak erről a területéről vesznek mintát, ilyenkor sejteket sodornak le tulajdonképpen erről a felszínről, és azt egyébként akkor patológusok, citológusok megnézik, hogy ezek a sejtek, ezek szépek, épek, vagy pedig itt már valamilyen fajta kezdeti daganat találunk szemben, vagy annak az esélyéről. És hogyha gyanús ez a minta, akkor nézzük meg, hogy van-e benne HPV, holott ezt igazából fordítva kellene, ugyanis gyakorlatilag nincsen ményakrák HPV nélkül, és egyébként a HPV vizsgálathoz szükséges mintát azt otthon saját maga is le tudja venni bármelyik nő, aki egy tampont is fel tud helyezni. Tehát ebből adódóan ahhoz, hogy HPV asszociált ményakrákra szűrjünk, ahhoz igazából nem kellene elmenni nőgyógyászhoz, amit én persze férfiként ezt nem tudom átélni teljesen, de el tudom képzelni, hogy azért ez nem egy kellemes dolog. Hát meg pláne úgy, hogy nagyon sokszor az a tapasztalat, hogy hiába mész el nőgyógyászhoz egy rákszűrésre, a nőgyógyászok nem feltétlenül ajánlják fel maguktól, hogy HPV szűrésed mikor volt utoljára, mert valahogy ez, amit mondtál, hogy előbb van a rákszűrés, mint a HPV szűrés. Igen, és ráadásul ez a fajta HPV szűrés, ami akár egy ilyen mintavételezéssel is megtörténhet, hát ez akár történhet postai úton. Tehát de ez már elérhető? Esetben, tehát, hogy ilyet már igénybe tudunk venni? Hát ilyen magánegészségügyi keretek között létezik, de Magyarországon még a népegészségügyi HPV szűrés az nem így történik. Holott most már az Egészségügyi Világszervezet is ezt ajánlja, számos nyugati országban így végzik. Szerintem, most ez nyilván ez egy ilyen személyes vélemény ebből a szempontból, de ez egy olyan lépés, amivel itt radikálisan lehet majd
növelni a szűrésnek a mennyiségét, és ebből adódóan a ményakrák eradikációt is annak. Tehát gyakorlatilag ez egy olyan daganatos betegség, amit egy nyugati populációból szinte teljesen meg lehetne szüntetni. És hát számos olyan, tehát van, akinek egyszerűen ideje nincsen elmenni egy rákszűrésre, de ha valaki teljesen tünetmentes, akkor ugye nem is érzi magán azt a nyomást, ezt így nagyon kéne, hanem, hogy hát akkor el kell menni, nincs időm. Hát én ezt, hogy mondjam, saját magam tudom, nekem így a 30-as éveim közepén járok, és nincsen jogosítványom, most küzdök ezzel a történettel. Hát most a KRESZ vizsgáról lecsúsztam, és újra kellett kezdenem az egész KRESZ folyamatot azért, mert a munkaegészségügyi vizsgálatra egyszerűen nem volt időm fél évig elmenni, ahhoz, hogy megkapja, vagy nem is tehát a jogosítványhoz szükséges egészségügyi engedélyért, a házi orvoshoz fél évig nem volt időm elmenni, hogy ő rányomja, hogy én alkalmas vagyok, és utána el tudjak menni vizsgázni. És azért újra kellett. Tehát, és pedig te látod, hogy mi a következménye annak, hogyha az ember nem megy adott esetben időben helyekre. Elképesztő, hogy ez nem az alapgondolkodás, hogy minden másra ne legyen időd, és ide meg menj el önmagad igen, miatt. Tehát nyilván, hogyha valaki nem érzi nyomás alatt magát, tehát nincs tünete, jól van, akkor a szűrővizsgálat azért az egy elég nyűg, de hát itt most lehet azért tenni, hogy ez egy minimális nyűg legyen, tehát azért otthon egy pár perc alatt, utána postán feladom a mintát, hát azért ez mindenkinek belefér. Meg hát van egy csomó olyan ember, ahol meg olyan hölgy, akinél kulturálisan például az, hogy a férjen kívül valaki más, és nem is feltétlenül csak egy másik férfi, hanem akár egy női nőgyógyász, hogy ott hozzányúljon ezeken a területeken, az ilyen elképzelhetetlen. Vallási, etnikai kisebbségeknél ez egy nem ritka dolog, tehát az önmintavételezést azt ők is meg tudják csinálni, és el tudják küldeni. Hát meg ebben nagy szerepe van talán a közvetlen környezetnek, a családnak, hogy otthon ez az egészségügyi edukáció, ez hogyan zajlik, és ez mennyire lesz szerves része már egy kamaszlány életének, mert hogy ugye azért erre szükség lenne. A jövőről egy kicsit. Mi az, ami mondjuk a következő 5-10 évben belátható időn belül szerinted fog változni, akár a kezelések vonatkozásába, akár a szűrések vonatkozásába, és tényleg most csak röviden, amit így érdemes tudnunk, hogy milyen irányba halad ez a folyamat. Nagyon sokat hallani már azt, hogy egy csomó daganat gyógyíthatóvá válik. El tudunk-e kezdeni máshogy gondolkodni a rákról? Ezt nagyon remélem. A máshogy gondolkodáshoz azért az nagyon sok minden kell, tehát tényleg, hogy sokat beszéljünk erről, remélem az ilyen műsorok is ebben segítenek. Szerintem az oktatásba is azért ezt be kéne emelni, tehát hogy úgy ne tudjon valaki gimnáziumból, középiskolából kijönni és leérettségizni, hogy ne tudja ezeket az alapfogalmakat, hogy mi az, hogy egy daganat, rák, jóindulatú, rosszindulatú, áttét és a többi, ne ismerje, hogy milyen szűrővizsgálatokat vehet igénybe. Tehát van egy ilyen aspektus. És a jövő nagyon biztató, de hát az a helyzet, hogy ugye ez mindig úgy működik, hogy lehet hírekben hallani, hogy a rák ellenszerét feltalálták, ugye egyrészt ezek nagyon sokszor ilyen újságírók túlságosan felnagyítják az adott tudományos eredményt, másrészt meg, ha egy nagyon ígéretes tudományos eredmény is van, azért az nagyon gyakran egy adott fajta daganatnak az altípusára igaz, és akkor hát most én nem tudom, valaki a bőrrákjával, hát nagyon szuper, hogy a adott leukémiát már ilyen jól lehet kemoterápia nélkül gyógyítani, de most én ezzel mit kezdjek a bőrrákommal, ezzel a hírrel, és ezek általában ilyen hírek. Ugyanakkor tényleg paradigmaváltás előtt állunk sok tekintetben, az egyik a szűrés talán. Nagyon komoly vizsgálatok vannak az úgynevezett likvid biopsziára. Ez azt jelenti, amikor a vérből akarunk daganatra szűrni. És itt is szeretnék egy tévhitet eloszlatni. Ez a tumormarkereknek a kérdése. Ezt is igénybe lehet venni magánszolgáltatóktól, tumormarker szűrés, és az ember azt gondolja, hogy ezzel én most leszűröm magam, hogy van-e daganatom. Ezek nem erre valók. Sajnos. Ezek arra valók, hogy ezek olyan markerek, ami daganatokban előfordulhat. Ha valakinek van egy daganata, mellette tumormarkere is magas, és utána eltávolítják azt a daganatot, és emellett a tumormarker lecsökken, akkor a daganat visszatérését lehet ezzel nézni, hogy követjük a tumormarkert. De tünetmentes betegnek a szűrésére egyetlen tumormarker van, ami alkalmas, az a PSA, ugye a prostatarák szűrésben, és az is az urológusnak a tapintásos vizsgálatával együtt.
Most ami likvid biopszia az elkövetkező években valószínűleg el fog terjedni, az egy teljesen más dolog. Ez arról szól, hogy a daganatok, ahogy növekednek bennünk, szét is esnek, és azokat a eltérő géneket, amiket ők hordoznak, és a többi sejtünkben nincsen benne, hiszen azok egészségesek, ezeket a géneket beleeregetik a keringésbe, és ezt nagyon finom módszerekkel ki lehet mutatni, és ebből adott esetben úgy is meg lehet mondani valakinek, hogy daganata növekszik valószínűleg, hogy még a szövettani típusra is egyfajta tippet tudnak adni ezek a vizsgálatok. Na most ezekről azért tudni, hogy elég jól működnek, de mivel evidencia alapú az orvoslás, most folynak olyan nagyon nagy populációkon történő és nagyon hosszú vizsgálatok, amik megnézik, hogy ha ilyen vizsgálatokkal szűrünk fél évente embereket, akkor azzal tényleg csökkene a daganatos halálozás, tényleg korábbi stádiumba vesszük-e észre populáció szinten ezeket a betegségeket, és hogyha ennek kijön a pozitív eredménye, akkor fog ez bekerülni a népegészségügyi vizsgálatok köré, remélhetőleg majd, ha ez így lesz, akkor Magyarországon is. De ameddig ez ugye nem bizonyítható, hogy ez ilyen szinten működik, addig ez jelenleg magánszolgáltatóktól lehet. Magyarországon nem nagyon még ott se, hanem de már elérhető. Van olyan fajta, ami elérhető, ami talán a legígéretesebb, az még nem, mert ők nagyon a klinikai stadikra fókuszálnak jelenleg, de ez egy nagyon ígéretes dolog, de itt mondom még a evidencia, tehát tényleg az erős bizonyíték, hogy ez tényleg nagyon működik, az még folyamatban van, hogy ezt lássuk. Ez az egyik. A másik, ami már sok országban működik, és szorványos esetében Magyarországon is, de remélhetőleg egyre inkább lesz, ezek szintén az immunológiai jellegű gyógyszereknek az egyik csoportja. Van olyan fajta kezelés bizonyos daganatokban, főleg egyébként leukémiákban működik ez, hogy egy adott betegnek a saját immunsejtjeit kivesszük a betegből, ezeket módosítani tudjuk, kvázi kioktatjuk az immunsejteket a betegnek a daganatára, hogy azokat vegye észre, és visszaadjuk a kiokosított immunsejteket, amik akkor meg fogják támadni a daganatot. Ez valamilyen progresszív őssejttranszplantál? Tudom, hogy ez most teljesen egy nagyon hülye hasonlat, csak hogy elmondod, hogy kivesszük, transformálunk, tanítjuk a sejtet és visszarakjuk. Ez kicsit olyan, mintha ennek lenne valami upgrade-elt verziója. Egy picit hasonlít a logika. Itt ugye nem őssejtek vannak, hanem limfociták vannak, és akkor a limfocitákban hozunk létre olyan receptorokat, amik akkor észreveszik majd a daganatot. Az őssejttranszplantációnak az egyik, az úgynevezett allogén fajtája hasonlít erre. Itt ugye kétfajta nagy csoportja van az őssejttranszplantációnak. Az egyik az autológ, amikor valaki a saját őssejtjét kapja vissza. Ez ugye inkább arról szól, hogy ilyenkor egy hatalmas dózisú kemoterápiát lehet adni, amit sokszor azért nem lehet adni, mert hogy a csontvelő őssejteket ezzel megölnénk. De ilyenkor lehet ilyen konyha nyelven, kiveszem akkor a csontvelejét a betegnek, megkapja a nagy kemoterápiát, a csontfeleje az kipusztul, de ezzel a daganatot is megölöm, és utána visszaadjuk a csontfelejét ezekkel az őssejtekkel. És az allogén hasonlít egy picit, amikor valaki másét kapom meg, aminek az az előnye, hogy a mástól származó őssejtek egy más embernek az immunrendszerét fogják ugye létrehozni a keringésemben, aminek ugye az a hátulütője, hogy ilyenkor a saját egészséges sejtjeimet is megtámadják ugye ezek a sejtek, ezért kell ilyenkor immunrendszert moduláló, csökkentő gyógyszereket adni. Ugyanakkor ennek van egy pozitív hatása is, hogy ez az idegen immunrendszer az én daganatomat is idegenként ismeri fel és megtámadja. Na most erre hasonlít egy picit ez az úgynevezett CAR-T kezelés, ami majd jönni fog, ez a kiméra antigén receptor T-sejt, csak ilyenkor a saját immunrendszermet kapom vissza, de úgy, hogy kiokosítjuk a sejteket a daganatommal szemben. Ez az, ami remélhetőleg egyre több betegség esetében és egyre elterjedtebb lesz. Azért főleg a vérképzőszervi daganatok esetében, és jellemzően a nagyon magas rizikójú olyan betegek esetében, akit a konvencionális kemoterápiával, sugárral célzott kezelésekkel nem lehetne meggyógyítani. Mi az az egy mondat, amit kitörölnél a rákról a közgondolkodásból? Hogy őszinte legyek, én a rák szót törölném ki. Tehát, hogy amikor mi
orvosként, patológusként daganatról, tumorról, limfómáról, leukémiáról, mielómáról, melanómáról beszélünk. Ezek nem eufemizmusok, hanem ezek specifikus szóhasználatok, amik már magában rejtik, hát sajnos ugye alapesetben más orvosok számára, de azt az információt, hogy ez pontosan milyen daganat, és ilyenkor milyen kimenetelre lehet számítani. Tehát egy heredaganatot lehet köznyelvi nyelven hereráknak is nevezni, de hogyha én azt szeminómának nevezem, akkor egy másik orvos tudja, hogy hát ebből a daganatból a betegek több mint 90%-a teljesen meggyógyul. Ha hallom azt, hogy hererák, akkor valami nagyon szörnyűre gondolok egyből. Úgyhogy ezt a fajta redukcionista egymondatot, hogy rákos valaki, én ezt törölném ki, és ez valóban nem egy ilyen mismásolás, hogy tumoros, daganatos, hanem ez valahogy szól arról, hogy itt mi az a kilátás, amire számítani lehet, és a rák az már egy sokkal rosszabb kifejezés, ami sokszor nem a valóságot fedi. És mi az az egy dolog, amit jó lenne, hogyha mindenki megértene erről a betegségről? Azt, hogy ez, és ez is az evolúciós szemléletből adódik, hogy sajnos ez a többsejtű létezésnek, így az emberi létnek is egy velejárója. És az, hogy ebből adódóan persze dohányzásról, túlsúlyról, gyulladásról, HPV-ről, sok mindenről beszéltünk, de hogy nem kell azért hibáztatni egy daganatos beteget, hogy neki daganata lett. Richárd, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és remélem, hogy folytatjuk. Köszönöm szépen a beszélgetést. A nézőinek és a hallgatóinak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.